hozzávalók: 185 g liszt, 35 g kakaópor, 20 deka cukor, 260 g cékla, ennek már nincs leve, és le van reszelve, 3 darab tojás, 2 deciliter olaj, 2 evőkanál házi vaníliás cukor, 2 kis kanál sütőpor és 5 dekagram csoki. Krémhez kelleni fog 120 g vaj vagy margarin, egy csomag vaníliás cukor, 20 deka cukor és 23 deka mascarpone. Azzal kezdjük, hogy a sütőport és a kakaóport beleszitáljuk a lisztbe. Egy másik tálban a tojást kihabosítjuk a cukrokkal. Akkor jó, amikor ilyen jó krémes habos állagot értünk el, ebben most beleöntjük az olajat és tovább verjük a habverővel, hogy jól elkeveredjen. Ha megvagyunk a tojásos résszel, visszatérünk a liszthez, összekeverem a kakaóporral és a sütőporral, és belereszelem a csokit, valamint beleteszem a céklát is. Ha hozzáadtunk mindent, akkor jöhet a tojás, és ezzel szépen összekeverjük. Közben a sütőt bekapcsoltam 170 fokra melegedni. És ha megvagyunk az összekeveréssel, akkor előkészítettem egy tortaformát, ez 19 cm, tettem sütőpapírt az aljába, és kivajaztam az oldalát, ebbe öntöm bele, és a 170 fokos sütőben körülbelül 35-45 percig fogjuk sütni. Hogyha a torta kisült, tegyük félre hűlni, addig pedig készítsük el a krémet. Először is a vajat kihabosítjuk a cukorral. Adunk hozzá egy pici mascarpone-t, ezt még robotgéppel és ezzel a habverővel összekeverjük, a többit pedig spatulával fogjuk belekeverni. Kisült a torta, így megemelkedett a teteje, mivel jó olajos a tészta, egyszerűen lejön a tortaforma. Annyit csinálunk, hogy egyenesre vágjuk, aztán pedig ketté vágjuk. Én ehhez egy jó kis kenyérvágó kést használok, szerintem ez a legjobb erre. Ha ketté vágtuk, megtöltjük a torta belsejét. Ezért kellett nyomózsákba rakni, mert sokkal egyenletesebben lehet vele tortát tölteni, mint ha csak rákenjük a krémet. Ezt fogjuk egy kicsit megigazítani. És rátesszük vissza a tetejét. A nyomózsák végét most lecserélem, és szép csillagokat nyomok a tetejére. Ezt most beteszem a hűtőbe, és megvárom, míg megdermed. A díszítéshez én még felolvasztottam egy kis extra csokoládét is. Jó étvágyat!